Amikor velem komiszkodtak a diákok, akkor mindig eszembe jutott, hogy én sokkal komiszabb voltam az államosítás 2 éve alatt, mert akkor ugye a piarista diák öntudata abban mutatkozott meg, hogy hülyét csináltunk a tanárokból. Egy alkalommal az történt, hogy ugye volt egy tanárunk, akivel úgy üztünk tréfát, hogy a tintatartóba betettünk egy döglött egeret. És mikor kinyitotta, hogy bemártsa a tollat, akkor egér kukucskált feléje, és fel volt háborodva, hogy hát kitaláltak ezt a hülyeséget. És akkor mondtuk, valami nevet kitaláltuk, hogy hát a csikesz. Hát hol van az a csikesz? Nincs sehol. Attól kezdve ő vadászta ezt az embert, fel akarta szólítani fel, nincs, hiányzik, nincs beírva. Hát akkor beírt a csikesz. Tanári értekezletre voltak a mi osztályunknak is, volt ott képviselő, és az elmesélte, hogy sorra került ez, hogy hát névsorba következett a csikesz, és akkor jelentkezett a tanár, hogy hát a csikesz kimaradt, és akkor többiek nincs is. Csikesz nem ügyel. Az osztályban honnan veszed, hogy hát ez mindig rendetlen kellett. Aztán annyira elszégyelte magát, hogy utána nem is jutott szóhoz, tehát mi rajtunk aztán már nem öntötte ki a dühét. Ő tanítónő volt, és aztán ugye amikor meghalt a férje, akkor özvegyen maradt, és egyetlen lánya volt az édesanyám. És aztán könyveket írt elég sokat, és a rádióban meséket olvasott föl, saját meséit. Az édesapámmal mindig kirándultunk, már kisgyerekkoromban, amikor még a nyakába vitt, akkor is sokat kirándultunk. Ő alföldi gyerek volt, de nagyon szeretett hegyet mászni. És mivel a Bihar megyében legközelebbi hegyek Telkibánya vidékén vannak, oda mentünk, és akkor ott kibéreltünk egy parasztházba egy szobát, ott laktunk, és mászkáltunk a hegyek között. Úgyhogy addig, amíg bírtam gyalog, addig én mentem, és akkor utána fölültem apámnak a nyakába. És akkor találkoztunk ott egy olyan cserkész táborral, hogy mi ott laktunk, és ők meg mellettünk táboroztak, és oda jött a Teleki Pál valami miatt. Édesapám megyei tisztviselő volt. Most vonulnak itt a magyar honvéd, viszik ezt a teliholdat minden erdélyi magyarnak, hogy minden erdélyi magyarnak álma valóvá váljon. Volt egy román kisgyerek, aki még ott értük, az szintén tisztviselőnek a gyereke volt, és aztán Romániába ment el. Csak a papát gyorsan hát kiment, és ottan keresett helyet, meg minden, és ő még ott maradt a anyukájával, és ezzel összebarátkoztam. És akkor például Buzsorelnak hívták ezt akkor én a Buzsorelt nagyon sajnáltam. Nem csak az, hogy elmegy, hanem hogy ilyen menekülésképpen megy el, hogy el kell menni egy gyerekként, és itt jól érezte magát, vagy itt érezte magát otthon, és akkor látszott, hogy darabonként búcsúzik el, mondjuk attól a háztól, meg attól a környezettől, és nem tudja, hogy hová kerül. Tehát ez érdekes volt, és hát számomra, tehát nem volt magától értődő, hogy visszaszereztük a ősi magyar, nem tudom én, Nagyváradot, és ott most menjenek a fenébe ezek, hanem átéreztem valahogy ennek a szomorúságát is. És mikor bevezették a sárga csillagot, akkor én fönt a teraszon voltam, nem akartam kémkedni, de nézelődtem a teraszunkon. És akkor egyszer csak megláttam ezt a bácsit, aki nem vett észre engem, és fölvarta a sárga csillagot a zakójára, hát vagy fölvarta a feleség, azt nem tudom, hogy kivarta föl, de azon rajta volt, és ugyanakkor volt egy köpenye. És ezt próbálgatta, hogy a köpenyt úgy magára vette, és mikor ismerőssel találkozik majd, akkor szétnyitja, hogy lássák, hogy van sárga csillag, de mikor nem, akkor becsukja. És ez egy állati mély emléket hagyott, ahogy ezt láttam, hogy kínjában most ő próbál viselkedni, vagy ebbe beleszól, hogy hát az olyan, mondjuk elképzeltem, hogy rohadt rosszul érezheti magát.
Nagyváradról menekülnünk kellett, és egyszer egy délután, amikor még a dolgok rendje szerint a megyeházán volt, akkor elküldött hozzánk egy hajdút, hogy siessünk, mert el kell jönnünk mindannyiunknak kézipadgyásszal Váradról, mert a megyei hatóság úgy döntött, hogy a tisztviselőket és a családjukat elhozza Váradról. Teherautóval megérkeztünk Pestre. Én voltam Pesten korábban, de hát kisgyerekként, és elég idegenül mozogtam itt. És akkor ugye megálltunk a keleti pályaudvarnál, ahol a környező házak le voltak bombázva, meg minden szólt, ott lehetett érezni, hogy egy háborús városban vagyunk. És akkor már Váradon is átéltünk bombázásokat, és ez azért ismerős volt számomra. De ott megálltunk, és akkor ugye apám, anyám, meg a nővérem, aki Pesten érettségizett, és ismerős volt itt már, azok elmentek, hogy szállást keressenek. És engem meg ott hagytak, a családnak az összes megmaradt szokmokjával, ami a kézitáskákból állt, azokból egy kis ilyen gubanc, kis halmot raktak ott a keleti előtt, és nekem vigyáznom kellett rá. Hát 12 évesen voltam, és arra gondoltam, hogy ha most elalszom, mert szefetül álmos voltam, akkor mindent ellopnak. És akkor hát most össze kell szedni magam, és itten sétálgatni kell, hogy el ne aludjam. A sétálással is vigyázni, hogy mielőtt arra megyek, az ott a hátam mögött el ne lopják. Úgyhogy ez egy elég nagy dilemmát jelentett számomra, és nem bíztam a pesti emberekben, mert a nagy forgalom volt, meg minden, és hát nem tudtam, hogy mi lesz. De egy pár óra eltelt, és akkor megjöttek, és találtak szállást, és nem vittek el semmit a cukmóból. Ugye édesapám piarista diák volt, és éppen a Tomek úr, aki később az egész piarista rendnek a főnöke lett Rómában, az itten házfőnök volt. És akkor hozzá is elmentünk. Édesapám rájuk bízott, amikor ide megérkeztünk Pestre, akkor be is iratkoztam még ott Hevenyében, a bombatámadások közepette ebbe a gimnáziumba. A Svábhegyen volt egy olyan ház, ahol olyan hétvégén lehetett lakni. Aki piarista fölment oda, és ottan sportolni akart, vagy elment, akkor ott lakhatott. És ott üres volt, ez lényegileg egy atya volt fönn, hogy vigyázzon a házra, és akkor oda fölvittek bennünket. És ott éltük át mi az ostromot, hát apámat meg elvitték katonának. Karácsony másnapjának estén elfoglaltak az oroszok, és attól kezdve ott állt a front, és mentek Budavár felé, és alatta a Svábhegy alatt sokáig a németek még védekeztek. Egyszer volt Kisián, le is lőttek bennünket, mert arról volt szó, hogy visszavonulnak az oroszok, és akkor mondták, hogy akkor minket kiirtanak, úgyhogy erre készüljünk föl. De aztán mégsem vonultak vissza, és ennek köszönhetően megmaradtunk. Azt hiszem, hogy nem járok rossz úton, ha úgy gondolom, hogy akkor egyszer csak azt éreztem, hogy az a világ, amiben eddig éltem, az tulajdonképpen megsemmisült, és illetőleg jelentéktelennek bizonyult. És hogy valami, tehát az addigi tájékozódásomhoz képest mélyebb, vagy messzebbre nyíló, vagy teherbíróbb dolog kell, és akkor indult el ez a gondolat, hogy talán nem tudom, egy szokványos értelmiségi pályára kellene mennem, ha megnövök, és életben maradok egyáltalán, hanem tényleg valami papság, vagy szóval talán nem is a papságra gondoltam közvetlenül, hanem egy ilyen elkötelezett, vagy különleges dolog, mint hogyha valaki elhatározná, hogy nem tudom, Amerikát fel akarja fedezni. A legjelentősebb számomra egy lépcsőház, ez a szomszéd lépcsőház, amiben ugye annak idején a téglát hordtuk fölfelé, mikor a sarkot újjáépítették.
és akkor az egész iskola időnként ugye sorba állt, és adogattuk a téglát kézről kézre, mert elég sokan voltunk, hogy az 5. emeletig fölért, és vittük a habarcsot, meg nem tudom mi mindent. Tehát nem csak néztük, hogy mi történik az épületben, hanem személyesen én is, meg a többiek is. Hát részt vettünk ennek az újjáépítésében. Jelencsi tanár úr is ugye a Pesti Piarista Gimnáziumnak a diákja volt, és ez az 1940-es években ez egy borzasztó életteli, nyüzsgő intézet volt. 2 intézménynek volt nagy szerepe a gimnázium életében. Az egyik az önképzőkör, Pilinszky János is például ilyen nagy önképzőköri matador volt. És a másik ilyen nagyon élő közösség, az pedig a cserkészet volt. Ugye a cserkészetbe is itt a piarista diákkoromban nagyon komolyan belekapcsolódtam. Nagyon élt itt a cserkészet, vízi cserkészet, mi minden. És ugye ebben a háború utáni világban a fiatalságnak nagyon nagy szüksége volt egy ilyen közösségre, amelyikben a szabadidejét okosan és szépen eltölthette. Abban az időben, még gimnazista korában már voltak ilyen kis csoportok, egyebek, akikkel ő foglalkozott, utána aztán tovább. Úgyhogy ez tulajdonképpen a maga nemében főben járó dolog volt. Sose felejtem el, egyszerűen pici gyerek voltam, és ugye nagyon nagy hátizsákom volt, és hát elfáradtam nagyon. Látta Jelenics is, hogy Pistának neveztük, hogy hát nagyon fáradt vagyok. Ő neki egyébként hatalmas bazara volt mindig, mert ugye ő rengeteg dolgot vitt. De hát ő azt bírta, nagyon erős volt, és akkor egyszer megsajnált, hogy és fölrakott a nyakába a saját izéje fölé engem, mert pici gyerek voltam, és az én hátizsákomat, és egy ideig vitt. Tehát nem mondta azt, hogy hát szedd össze magad, hanem elvitt egy ideig, hát ezt sose felejtem el. És akkor utána fölé lettem, és akkor már tudtam jobban menni, ugye, de hát ilyen volt, tehát kemény volt egyrészt nagyon, tehát aszketikus, és erre nevelt bennünket, hogy szokjuk meg, ami egyébként a cserkészetből eredt egy kicsit. A bazalt az egy olyan étel volt, hogy vittük magunkkal a száraz tésztát, mert az volt viszonylag a legkönnyebb vinni, és csak víz kellett hozzá, ugye, meg hát, és akkor ezt úgy főztük, hogy nem volt szűrő, és abban a lébe, amiben megfőtt a száraz tészta, abban ettük meg. És ez nagyon jó meg tudta tölteni a hasunkat, ugye, és olyan volt, mint a bazalt utána a hasunk, mint egy nagyon tudós, okos ember. Egy kicsit engem mindig a Gandhira hasonlít valamilyen értelemben. Volt egy nagyon kiváló osztályfőnököm, aki rájött részben arra, hogy én mondjuk hát elég jó eszű ember vagyok, és másrészt pedig arra is rájött, hogy szegények vagyunk Cefetül, mert mindenünk ott maradt Váradon. És lassanként az apámat is kitették a munkahelyére, úgyhogy akkor aztán volt egy színész gyerek az osztályunkban, aki nem volt buta, de eléggé szélhámos volt. És akkor rábeszélte annak a szüleit, hogy fogadjanak föl engem házi tanítónak. És akkor én minden nap hozzájuk jártam, és tanítottam ezt. És egyébként lehet, hogy nem is lettem volna tanár különben, csak rájöttem, hogy milyen érdekes dolog tanítani. Tehát először is rájöttem arra, hogy ennek van esze, és másodszor pedig, hogy roppant érdekes rávenni valakit arra, hogy érdeklődjék az iránt, ami magába véve érdekes, csak ezt ő magától nem venni észre. És ez roppant jót tett nekem, és közben pedig pénzt is kerestem, talán többet is, mint az édesapám. A latint nagyon szerettem. Innen, amikor a papokat ugye szétszórták, vagy szóval az iskolából kitették, akkor mi egy csomó könyvet kaptunk, amit hazavittünk, hogy mentsük meg, hogyha a rendházat szétzavarják, vagy megsemmisítik. Úgyhogy én ilyen nagy nincs sorozatot, patrisztikus sorozatot vittem haza hátizsák számra. Szent Ágostont olvastam 1000 lapszámra latinul,
Nem mindent egészen értettem, de azt hiszem azért, hogy a lényegét igen. És hát ez óriási volt számomra, a Szent Ágoston világába való ilyen beavattatás. És ez is hozzájárult ehhez, hogy tanítani, meg szóval, hogy az igazság keresésével foglalkozni, és abban odaállni emberek mellé. Ez nagyon megragadott engem, és ennek az útját láttam ebben, hogy piarista leszek. Édesapám már a végén tudakolódott, hogy azt mondta, hogy fiam, hát akármi, aminek akarsz, csak talán jó, ha jogász nem leszel, mert jogászok még vannak, de jog már nincs. Mondtam, hogy nem akarok jogász lenni, hanem inkább piarista leszek. Ezzel nem nyugodott meg, mert ezt ennek nem gondoltam. De azért beletörődött. Édesanyám kevésbé. És egy kicsit sírt. Szerettem volna, hogy unokáig legyen. Piarista érettségivel ugye tulajdonképpen felvettek a bölcsészkarra. És a piaristák azt mondták, hogy ha tehetem, akkor vétessen föl magam a bölcsészkarra, mert meghatározott létszámban tarthattak ők rendi növendékeket. És ha engem fölvesznek, akkor valakit el kell bocsátaniuk. De hogyha most még el tudom végezni 4 évig az egyetemet civilben, hazulról, akkor egy hely fölszabadul, ahova más valakit fölvehetnek. És megpróbáltam, és fölvettek. Akkor még nem volt ilyen, később eléggé szigorúan vették azt, hogy piaristáktól, meg egyháziskolákból nem vettek föl bölcsészkarra. De akkor ez nem volt így, és fölvettek a bölcsészkarra. Éppen ott a körtér tájékán egy ilyen ház mellől kijött egy régi egyetemista társam, akinek röpcédulák voltak. És akkor mondta nekem, hogy hát ezt most szét kellene, a márciusban újra kezdjük, az volt rajta. Valahol letettem, és mikor visszajöttem, akkor ugyancsak elhoztam, és betettem az asztalfiókba. És aznap éjszaka jöttek először a házkutatást tartani a elvtársak, és akkor bejöttek hozzánk is, és rátette a 3 ember, vagy nem tudom, 4, nem tudom hányan jöttek be, a csapat vezetője a kezét az asztalra, mondták, hogy ők most házkutatást fognak tartani, de mondjuk meg őszintén, hogyha valami titkos dolog van nálunk, fegyver, röpcédula, vagy más egyéb. Hát aztán én nem szóltam semmit, és nem. És akkor könyveket lehaigálták, megcsodálták a zsidó nyelvtanomat, meg nem tudom micsodákat, és akkor elmentek. És ott volt a keze alatt ennek csak bent volt a íróasztal fiókba ezek a röpcédulák, úgyhogy aztán másnap valahogy megsemmisítettem őket, nem osztottam szét. Ugye egyetemista koromban kezdtem verseket írni, meg más egyéb ilyen irodalmi jellegű dolgokat, nem annyira teológiait, és akkor a Rónai György, aki francia tanárom volt az utolsó évben, ő segített, vagy ő szólt is, hogy írjak a vigíliába, és akkor ezeket fölkarolta. És akkor én Tótfalusi néven írtam, mert nem akartam, hogy az egyetemen rájöjjenek, hogy én a vigíliának a munkatársa vagyok. Más dolog prédikációra készülni, és más egy lírai versre. És valahogy úgy éreztem, hogy nem jó összekeverni, tehát a prédikációban nem lírikusnak kell lenni, és a lírában nem kell prédikálni.
Parancsolni érzelmeket nem lehet. Nem parancsolhatok rá valakire, hogy most szeress engem. Ha azt mondja, hogy megbecsülek tégedet, szeretni nem tudlak, mert nem is ismernek annyira. Isten távolabb van tőlünk, mint hogy annyira közvetlen érzelmekkel tudnánk hozzá közeledni. De ha elménket felemeljük hozzá, a szívünket is felemeljük hozzá, és kérjük, hogy tanítson, nagy bizalommal rábízzuk magunkat, és nagy odaadással a szolgálatába szegődünk. Nagyon érdekes ugye, hogy itt az iskolában is, más piarista iskolákban is, sőt más szerzetes iskolákban is szívesen imádkozzák azokat az imádságokat, amelyeket a diákok a tanítás előtt, vagy reggeli imádságként, vagy a tanítás végén imádkoznak. Nevelj és alakíts bennünket, hogy egész életünkben alkalmasak legyünk az igazság szolgálatára, és így kiérdemeljük az örök életű talmát, Krisztus, a mi Urunk által. Ezeket ő írta, és ezek így elterjedtek mondhatom azt, hogy a magyar katolikus iskolák világában, és nem csak az iskola világában, hanem ugye ezeket rendszeresen mondtuk piarista diákokként, az iskolában is, meg túrákon is, hanem ezeket az ember így annyira beleégtek a lelkébe az embernek, azért is, mert sokat mondtam, meg azért is, mert ezek szépek, és hogy nagyon alkalmasak a Jóistennek a megszólítására, hogy ezeket így elvittük magunkkal. Az Isten szava iránti lelkesedése az átsugárzott az óráin. Azok hát az egyik legjobb óráik, ha emlékszem vissza, amikor ő a Biblikum bevezetését mondta, hogy azok hogyan történtek, vagy az Ószövetségnek a könyvei, amiket kifejtegetett. És őrzök még róla egy emléket, amikor egy ilyen rekollekcióra jött Kecskemétre, és akkor úgy volt még, hogy az egész gimnázium minden 4 évfolyam ment a templomba, és akkor ott volt beszéd, és utána gyónási lehetőség. És akkor ő tartotta a beszédet, és emlékszem, hogy vonultunk be diákként, és ő hátul az egyik padban térdepelt, és ott imádkozott még a rekollekció előtt. És emlékszem, ez valahogy diákként engem nagyon megfogott, hogy itt van a tartományfőnök, ezt így tudjuk, hogy ő a tartományfőnök, és hogy így imádkozik, mielőtt szól hozzánk. Ez ilyen nagyon-nagyon szép volt nekem, és vagy nagyon hitelessé tette az ő alakját. Úgy emlékszem rá, hogy az első napon beültünk a hosszú osztálytermbe, megjelent ez a hihetetlenül szikár, éles figurája, és máig emlékszem arra a hatásra, hogy itt valami teljesen új kezdődik. Nagyon maradandó emlékem van a magyar órával kapcsolatban, hogy ültünk a magyar órán, és ha jól emlékszem, akkor egy francia költő vagy prózaíró, egy francia szerzőről volt szó, és Jelenics úr egy könyvvel jött be, és abból olvasott föl, és hogy közel ért hozzám, akkor láttam meg, hogy ez egy francia nyelvű könyv, a Fed lapján láttam, és a többiek is így összenéztünk, hogy is van ez, hogy mit csinál a tanár úr, és hát kiderült, hogy ott az órán akkor a verselemzést, azt hiszem, hogyha jól emlékszem, francia könyvből olvasta föl, és akkor szabadon fordította a könyvet. De tényleg az ő órán szerintem nem kellett tanulni, tehát amit ő elmondott, meg leírta a vázlatot, az annyira logikus volt, hogy beleszállt a fejünkbe, tehát a jövő órán el tudtuk mondani. Óra közi szünetekben mindig el kellett hagyni a tantermet, kinyitni az ablakokat, és a folyosón lehetett ökörködni. És akkor a felügyelő tanár volt a Jelenics. Ott sétált közöttünk, és hát látta, hogy bajba vagyunk. És akkor panaszkodtunk neki, hogy már megint ez a pogány tanár úr, hogy megint mivel szívhat minket, vagy hogy itten bajba vagyunk, hogy akkor behívott az osztályba.
megszegve minden szabályt, és frankon megoldotta a táblán. Nem mondom a nevét a illetőnek, aki a hittan dolgozatára nem nagyon írt semmit, hát eléggé nulla volt az, amit produkált, és akkor kikapták a dolgozatot, és akkor a illető fiatalember papírrepülőt hajtogatott belőle, és eldobta, és a Jelenics előtt landolt a katedrán, és akkor a válasz erre a mozdulatra mi volt? Uram, ez nem igazán sikeres módja a hitterjesztésnek. A költészet nem arra való, hogy közhelyeket mámoros magasságba emeljen, hanem arra való, hogy rövid szóval valóban rámutasson arra, hogy az életben ilyen kemény alternatívák vannak. És hogy most vagy soha, például azt mondja Petőfi. És ez a most vagy soha, ez azt jelentette, hogy Ausztriát, a rabságot vagy most meg fogjuk dönteni, vagy soha. És akkor ki kell menni az utcára, és akkor forradalmat kell csinálni. Minden fontosabb költőtől egy-két verset vagy verszakot azért tudni kellett. És ezért én hálás vagyok, tehát én magam is a tanításban sokszor azokat a sorokat, meg versszakokat tudom felidézni, amit akkor tanultam. Az egyetemen ilyet ott nem volt kötelező. Vannak ilyen közmondásszerű eseménye egy tanári pályának. Egyszer ugye jöttek befelé a tanterembe a diákok, és nagy jó, széles jókedvükben a lengő lámpát ugye felérték, és az egyik ilyen hosszú gyerek meglógta a lámpát, elkezdett lógni, és a lámpán lévő búra leesett. És akkor ugye nagy döbbenet támadt, hát szerencsére nem is tört el egyébként, mert a diákok hátán pattogott, és aztán úgy ért földet, hogy nem tört össze. De akkor egyszer csak azt mondtam, hogy a terem buráját. És ez például egy ilyen jelentős esemény volt, úgyhogy az érettségi találkozókon is mindig megemlégetik. Tehát a tanárnak kell, hogy legyen lélek jelenléte. Bementél, és a könyvek rád estek. Tehát rád esett a kultúra. Te nem is beszéltél vele, csak körbenéztél, és egy más világ volt. Írtam a vigíliába, és akkor egyik gyerek ilyen írt iskolai pályázatot Pilinszkyről, és hát hozzám fordult segítségért, és én pedig mondtam, hogy hát itt van a Szita tanár, ő volt az osztályfőnöke. És akkor elvittem a Szita tanárhoz, és Szita mesélt a gyerekkoráról, és megírta, hát nem erről szólt a pályázat, de ez is szerepelt benne. És akkor elküldtem Pilinszkynek a pályázatot, mikor megírták, és a Pilinszky mondta, hogy hát honnan tudták ezt a gyerekkoromról? Hát azt, hogy azt gondoltam, hogy nem is emlékszik már rám. És akkor bemutatkoztunk, és akkor mondtam, hogy hát ugye egy iskolába jártunk, meg minden, és azt mondja, hát akkor te is piarista, azt tudom, hogy piarista vagy, de piarista diák is voltál, az más. És akkor rögtön hát megölelt, és tegeződünk, és nem tudom minden. Amikor egy magyar óra úgy kezdődik, hogy kinyílik az ajtó, az gyerekek, menjetek át a kémiai előadóba. Hát miért menjünk át? Hát üljetek csak le. Egyszer csak megjelenik, lehoz egy konzervdobozot, akkor már sejtettük, hogy valami lesz, és utána bejön Pilinszky János. Egyetemi óra az nem jött szóba, hogy ő az egyetemen tanítson, de külön rendezvényekre behívták, óvatosan. Volt egy tanárom, behívta őt, hogy Szent Ágostonról tartson előadást. És akkor hát nekem az osztályfőnököm ült oda, de a többiek nem tudták, hogy ki ez. És volt 45-50 perce, és akkor mindenki így nézett. Az egyik téli túra során Zemplénben jártunk, nagyon hideg volt. Általános iskola osztálytermébe kaptunk valahogy szállást, ahol fatüzelés és kályha volt még az osztályteremben. Talán a Jelen is szervezte meg, hogy óránként váltsuk egymást, hogy rakjuk a kályhát. És egy elég kora hajnali óra jutott rám, nem tudom, 2-kor, 3-kor, nagyon nehezen ébredtem föl, de az feltűnt, hogy a Jelenics tanár úr fönt van, és hogy ott a kezébe a breviárium és imádkozik. Egy evezős túrán
eltörött a pad, a csúszópad az ülése alatt. Az utolsó nem tudom hány kilométert guggolva erőből tettem meg, úgyhogy nem tudott leülni. Tehát annak az a lényege, ugye, hogy kifeszíti az ember a testét és úgy húzza magát. Azt ő erőből guggolva a combját megfeszítve csinálta végig. Tehát ő igazából ilyen szempontból minden fakír teljesít, tehát minden ilyen szélsőséges teljesítményre. Mi úgy vettük, hogy mindenre képes lényegében. Tehát bármit átél, bármit meg tud csinálni. Indulás előtt nagyon sok közös csomag volt, és akkor kezdte úgy elosztani, hogy akkor ki mit vigyen, és hát nem nagyon akart, mindenki úgy húzóckodott, és akkor maradt egy ilyen nagyon nagy kupac, és azt mind fölrakta a bicikliére valahogy. Madzaggal, nadrágszíjjal, meg mindenféle, hogy fölkötött egy óriási kupacot, és elindult és ment vele. És egyszerűen nem is tudtuk lehagyni. Mikor János tanár úr előadta, hogy ő biciklivel szeretne akkor eljutni Rómába, de ezt a terepet nem ismeri, tehát akkor leültünk egy térképet, szépen elmondtam neki térkép, hogy hogyan tudnak átkelni az Appennineken, hol milyen meredek az út, stb., hol mire lehet számítani, és ez be is vált. Nekünk különösen az okozott nehézséget, hogy ugye nem volt szabad őt megelőznünk. Tehát ugye ő vezette a túrát, és ugye sokszor a mi modernebb, jobb bicikliénk, főleg a fölfelé utakon lényegesen jobb teljesítményre adtak volna lehetőséget, de a tanár urat ugye nem volt szabad megelőzni, és hát bosszankodtunk is sokszor emiatt, és emlékszem, hogy a legkeményebb emelkedő végén, amikor fölértünk, megállt, kigurult az út szélére, és hogy mi is kezdtünk ott mellette lefékezni, ő meglepő emberként ugye benyúlt a zsebébe, és egy zacskó aranymazsolát vett elő, és minden érkezőnek a kezébe nyomott 2-3 szemet, és ma is az a kép él előttem, hogy életemben nem láttam még akkora aranymazsolákat. Tanítványom volt, nagyon kedves volt, és nagyon örülök, hogy tanítottam, meg ő is örült, hogy tanítom. Apjával is jóba voltam, mert az meg bejárt, és emlékszem, hogy mesélt néha, hogy akkor először, mikor visszakerültek Pestre, akkor ő egy ilyen építővállalatnál dolgozott, és akkor például ilyen történetei voltak, hogy ottan Óbudán, vagy nem tudom én, hol a utat építették, és akkor valami óvoda kirándult arra, és aztán a óvónéni mutatta, hogy hát így építik az utat, vagy javítják, és az egyik gyerek a kis homokos vödrével beállt, hogy ő is segít, és akkor egy idő múltán az óvónéni mondta, hogy hát most már ők elindulnak, de a gyerek azt mondta, hogy ő itt marad, mert olyan nagyszerű dolog itt ezekkel a bácsikkal itt együtt dolgozni. És akkor a Eszterházy apuka látta, hogy nehézre fordul a helyzet, és oda ment a gyerekhez, és megkérdezte, hogy kisfiam, hát milyen iskolákat végeztél te? Hát ő még semmit. Hát, látod, hát 2 doktorátusom van ennek a bácsinak is, 2 egyetemet végzett. Sokat kell tanulni ahhoz, fiam, hogy ilyen útépítő legyen az ember. Először ezt csináld végig. És akkor az óvónő kétségbe esett, és akkor aztán elvitte. Amikor Budapestről az úgynevezett kitelepítés során egy észak-magyarországi faluba zsupoltak minket, az egyik legmódosabb helyi nagygazdához, Kulákhoz kényszerszállásoltak be. A nép ellensége besorolást nyertük el, játszva megelőzve a szóba jöhető vetétársakat, katonatiszteket, gyárosokat, mindenféle elnyomó burzsúlyokat. Sokáig szerettem volna burzsúj lenni. Olyan jó titokzatos szó. Engem kicsit zavart, hogy nem értem, a bátyámat nem zavarta. Szép, mondta, és zsizsegve ismételgette, burzsúj. A vége akár egy jajongás. Úgy éreztem, hogy hát törődni kell a Péterrel, amennyire maga is jónak látja ezt, és tényleg egy jó kapcsolat kialakult közöttünk, ami későbbi életre is szólt. Én nem magyarra tanítottam, hanem hittanra, de tartottunk, mikor már ők harmadikosok, negyedikesek voltak, akkor tartottunk egy olyan mondjuk személyes
nem tudom én, kört, ahol az élő magyar irodalomról beszélgettünk. Ilyen világnézeti szempontból is, nem csak szakmai szempontból. Ma rengetegen szidják, és mindenféle mocskot hánynak rá, ami marhaság. Ha valaki szigorú és szigorúbb erkölcsökre oktatta, mint amelyeket a Péter mindig maradéktalanul meg tudott valósítani, az pont János tanár volt az a tanára, akit mindig szeretett, és a szeretet kölcsönös volt, de mindig távol áll tőle mindenki oktatás, és meg akarta érteni azt is, aki másképp gondolkodik. Személyekhez fordulva lehet igazán tanítani. És egy osztályt, persze, hogy a tanár kénytelen egy osztályt tanítani, de azért maga is tudja, hogy ez nem a legszerencsésebb. Tehát, hogy vannak helyzetek, amikor egyénnek kellene elmagyarázni, csak arra már nem ér rá, meg nem ér rá megfigyelni, elégtelent ad neki. A tanár úrnak van egy nagyon jellegzetes tanári stílusa, és akkor ez fakad az ő személyiségéből, a tudásából, az életéből, a gesztusaiból, és akiket tanított, és aztán tanárok lettek, valahogy ezt az ő tanári stílusát így tovább viszik. És akkor azt vesszük észre egymáson is, meg magunkon is néha, hogy a tanár úr gesztusaiból ez az amaz így tovább él a tanítványaiban, főleg azokban, akik maguk is tanárok lettek, és akkor néha, ha órát látogatok, akkor egyik-másik kollégámnak a gesztusaiban felfedezem, hogy biztos, hogy a Jelencs tanár őt is tanította, mert hogy ezt a gesztust tőle leste el. Hegedűs Laci volt az, aki nekem ilyen, tehát, hogy úgy mondjam, ilyen cserkészem volt, tehát abba a szívgárda csoportba tartozott, amivel én elsősorban foglalkoztam. Forradalom idején nagyon exponálta magát, és ő irányította ezt az egészet, hogy a újratemetéskor meghívott bennünket, hogy legyenek ott papok is, és engem hívott meg elsősorban. Az Antal hozta, és igyekezett létrehozni a Diákszövetséget. Mikor már lehetett ilyen régi polgári szövetségeket újraéleszteni, akkor ő ezen nagyon dolgozott. És akkor látszott, hogy azért is, mert az ő politikai, hát mondjuk kapcsolatrendszerét valahol legalizálni tudta. Nem voltam benne biztos, hogy ha belépek a rendbe, akkor megérem azt, hogy ezt az épületet visszakapjuk. De amikor úgy fordult, hogy visszakaphatjuk, akkor úgy gondoltam, hogy igenis a történelemnek a folytonossága az diktálja, hogy ide kapaszkodjunk vissza. De itt most kialakult Rómában egy olyan szegény réteg, amelyik koldulásból már nem tudott megélni, mert nem volt annyi ember, akitől alamizsnát kérjen. És egymástól meg nem koldulhattak, mert nem volt mit adniuk egymásnak. És akkor Kalazancius azt mondta, ha én ezeknek az embereknek a gyerekeit nem kapálásra tanítom meg, vagy nem bányába viszem el, hogy a bányában helytálljanak, és ottan megéljenek a bányászásból, hanem megtanítom szépírásra, megtanítom számtanra, megtanítom ezekre a modern tudnivalókra, akkor ebből ők meg fognak tudni élni. És keresni tudnak, kenyérkeresethez jutnak, és akkor kérem szépen még a családjukat is fel tudják emelni, és az egész életük hát mederbe terelődik, és nem züllenek meg, vesznek el a modern nagyvárosnak a rengetegében. Ezért csinálta ezt az iskolát. Kimondottan ezzel a tervvel, hát el kell kezdeni. És nem várta, hogy valaki adjon neki annyi pénzt, hogy 300 gyereket összefogjon meg, munkatársakat, akikkel ezt a sok gyereket tanítani tudja, hanem egy maga elkezdte néhány tucat gyerekkel ezt a munkát. Gödön volt egy olyan ház, vagy egy olyan hely, ahol egy zsidó származású
fizikus, ugye a Wigner Jenő élt valaha, és az időüldözés elől menekült Amerikába, és ez a ház gazdátlanul ott maradt. És ő már meghalt Amerikában, és a házat pedig a honvédség kapta meg. A rendszerváltozás után a honvédség erről kvázi lemondott, és átengedte a városnak, Gödnek. És akkor mondtam, hogy kérjük el. Ott nem nincsen középiskola, akkor csinálunk egy ilyen középiskolát, ami nem gimnázium, hanem szakmunkásképző. Bátran vállalkozni a bizonytalanra, olyan ez, mint Ábrahám kivonul a biztos bástyái közül, és aztán teljesen idegen földre lép. Valami ilyesmi történik. Nem is biztos, hogy mindenki érti. A Kalazánci Szent József a szegény gyerekek számára csinálta az iskoláját, de később, mikor kialakult a közoktatás rendszere, abban a helyét úgy kapta meg, hogy a mi iskoláink nagyon jók voltak, és akkor hát nyilván azt vették föl, a kijelentkezők közül a legjobbakat vették föl, azok többnyire a tehetősebb gyerekek voltak, és nem a szegényebbek. Úgyhogy eléggé távol kerültünk tulajdonképpen azoktól, akiknek a számára eredetileg a piarista iskolák születtek, és mikor ez az új lehetőség megnyílt, hogy iskolákat nyissunk, akkor gondoltunk arra, hogy nyissunk olyan iskolát is, ami ne ennek a általunk már megszokott populációnak az iskolája legyen, hanem azért a régié, amely ez a számára eredetileg megnyílt az iskola. Gyakorlatilag 91. augusztus 3-án tudtam meg, hogy létezik ez az intézmény, mert akkor találkoztunk, a bátyám lányának a keresztelőjén találkoztunk, és beszélgettünk, hogy mi van, mit csinálok, hogy vagyok, és akkor azt mondja, hogy Gábor azt mondja, hogy van Gödön egy iskola, ami egy ilyen szakmunkásképző iskola, és szeptemberben indul, és hogy volt egy ember, aki az igazgató lett volna, de visszalépett. És hogy nincs kedved beszállni helyette? És úgy álltam augusztus 3-án, szeptember indulás, és mondom, hogy hát nem tudom, hát azt mondja, jó, hát ez szombaton volt, azt mondja, jó, hát gondolkodj el rajta, hétfőn reggel várlak. A igazgató szombatra hirdette a Veni Szanktét, de ugye bentlakósok voltak, úgyhogy ők akkor itt maradtak vasárnap is, és erre valahogy nem gondoltak, hogy mi lesz velük vasárnap, meg hogy ki fogja etetni őket, mert még akkor a személyzet nem volt. És akkor én kijöttem, mert én sokat kirándultam, és mondtam, hogy majd főzök nekik vasárnap, és akkor hát elmentem a piacra, vásároltam ennivalókat, és akkor itt főztünk, és így lett az első vasárnapi ebéd. A kölykök között megszoktam egy kicsit keményebb. Tehát mondtam, hogy húzza be a patáját. És akkor kikért, hogy neki nincs patája. Hát akkor jó, hát akkor húzd be a lábadat. Tehát vannak, ugye egy gimnazista sose szólt azért, hogyha azt mondtam, hogy húzza be a patáját, hanem behúzta, és nem haragudott. Ő talán aztán lehet, hogy éppen azért érzékenyebb, mert tényleg mondjuk kiszolgáltatottabb helyzetben van, és neki nem mondják azt, hogy patája, hát akkor nem mondtam. Ő magyar tanított Gödön, ami nem egy egyszerű dolog. Tehát azokban az években gyakorlatilag olyan gyerekek kerültek be Gödre, akik semmit nem akartak. Meg egyébként is a gyerekeknek a családi háttere, meg mindene nagyon zavaros volt, és itt próbált magyar tanítani a tanár úr. Például az első karácsonykor, karácsonyt rendeztünk, ugye karácsony előtt egy ilyen osztálykarácsonyt, vagy nem tudom mit, befagyott a Duna, és akkor az egyik gyerek már előre megkapta, karácsonyi ajándékba kapott egy korcsolyát, és elhoztam, és hát akkor itt nagy korcsolyázás is volt. Aztán fordult, szóval úgy mentek hazafelé már a gyerekek, később fordult fejeztőbe, a gyerek jön kétségbe esett, hogy nem találja a korcsolyáját. Nem volt, nincsen korcsolya. És akkor ugye egyik is vitte, másik is vitte, lementek vele, végig botorkáltunk, már sötét volt, mindent megnéztük, nem volt korcsolya. És akkor
Valami ilyesmit mondott a gyerek, hogy tanár úr, nekem azért megérte még az is, hogy maga végigkereste velem ezt az egészet. Hát ez megérte azt, hogy oda lett a korcsolya. Akiket tanított, ugye nekem is vannak most is olyan régi diákok, akikkel tartom a kapcsolatot, tehát akik megéreztek abból valamit, amit ő át akart adni, azoknak ugyanúgy ikonként van jelen. Mikor épült a új metró ág, akkor tanítottam az egyetemen esztétikát, és hallottam, hogy a metróállomásoknak, ugye ez lesz az újdonsága, hogy ilyen tulajdonképpen esztétikai értékük is lesz, tehát építészeti gonddal építik meg őket, hogy szépek legyenek. Szokatlan volt, és akkor mondtam, hogy az egyetemistákkal szerveztem egy kirándulást, hogy esztétikát tanulnak, hát nézzük meg, hogy egy ilyen praktikus terepen mondjuk mi a helye az esztétikának. És akkor odafordult, és az egyik készülő megállót megmutatták nekünk, és kiderült, hogy annak az egész belső szerkezetét egy itteni diák tervezte. Úgyhogy ő is ott volt, és ő örömmel köszöntött, mint valaha volt tanárát. Piaristaként, ha tényleg keresni akarom az Istennek az akaratát, meg hogy hogyan, vagy ezt a kérdést egyszerűen csak föltenni, mit tennem a Kalazánci Szent József, akkor ez nagyon közel tud kerülni, hogy bízom benne, hogy remélhetőleg valami hasonlót csinálna ő is. ...2017-ben ünnepelték az iskola alapításának 300. évfordulóját. Nagyon sok rétű ünneplés során elhatároztuk azt, hogy jó lenne, hogyha a gimnáziumban egy emléktábla készülne, ami emléket állít azoknak a jeles piarista öregdiákoknak, akik valaha itt végeztek a 300 év során. Nagyon sok név jött szóba, aki erre a táblára rákerülhetett. Viszont végig itt volt egy dilemma köztünk, amit ugye főleg a Jelenicsi tanár úr hangosított ki, vagy hozott közénk, hogy hát ugye sok ember híres, és valami módon az emlékezetes az utókor szemében, de a Jóisten nem biztos, hogy ebből a szempontból nézi az embereket. Egy diák nézi ezeket a táblákat, és hát azt mondja, hogy 300 év alatt volt 12 nagyon híres ember, nem nagy esély, hogy ezekbe beletartozzam, de azért meg kell mondani, hogy a nagyon híresek azok csak véletlenül lettek nagyon híressé, és nagyon jelentős emberek lehetnek azok is, akiknek a nevét nem is ismerjük, vagy nem is tartjuk számon, de a történelemben, meg az emberek sorsának az alakításában igen fontos, meg áldott szerepet játszottak. Tehát egy orvosnak akkor is, ha nem kap Nobel-díjat, de hát lehet olyan fontos a személyisége, amit nem biztos, hogy azzal kell megünnepelni, hogy kiírjuk a nevét a táblán, mert akkor az egész folyosó tele lehetne ilyen nevekkel, hanem az, hogy megemlítjük ezt, hogy vannak még emberek, akiket a nélkülözhetetlenül ott kell őriznünk az emlékezetünkbe. A rendalapítónknak volt ez a jeligéje, mottója, hogy pietas et literae, hogy a vallásos élet és a tudomány összekapcsolása. És egyébként pont Jelenics atya, még amikor ő volt teológus hallgató, írt egy tanulmányt, amiben valami olyasmit ír, hogy a kalazancius korában a tudománynak és a hitnek a világa mint ilyen szétcsúszó jégtáblák voltak, és akkor ezen kellett mégis megállni. És akkor szerintem Jelenics tanúr ezt tudja ilyen szépen, hogy lehet összekapcsolni ezt a kettőt. Ezt megkaptuk tőle, ezt a rendkívül tágasságot, tehát a tágas gondolkodásnak hogy úgy mondjam, az adományát. A életutunkon visszagondolunk, akkor amit magunkban szeretnénk látni, Jézushoz hasonlítani, azt nem csupán festményeken, filmeken keresztül, képi ábrázolásban hozhatjuk közelebb magunkhoz, hanem személyes tapasztalatainkban, abba a közegbe, ahol élünk, ahol zajlik az életünk, találkozunk olyan emberekkel, akik ezt a Krisztust alázatosan, nagy türelemmel, szelíden, elhivatottan és elszenvedve egymás szeretetben tudják
Pál apostolhoz, Szent Pál apostolhoz, az ő írásához hasonlóan megélni. Fontosak ezek a mesterek. A tanítvány előbb-utóbb mester lesz. Hogyha nem lesz mester, akkor hiába hallgatott és hiába tanult, nem lett olyan, ami ennek lennie kellene. Mindnyájunknak mesterré kell lenni. Diákbúcsúztató. Indultok. Puha arcotok tükörként nyílik távoli fényre és homályra. Nincs már, nincs maradás. A lábatokban sürgő izgalom indulást parancsol. Egy-két szó, sietős a kézszorítás, múltak bére talán, s az eljövendő hűség záloga. Kár sokat beszélni, 4 év sok szava, sok közös kalandja mind-mind bennetek él. Amerre mentek, attól hangos a rét. Az nő az égig, hajlandó jegenyék vidám dalában.